Szia Kincs! Ahogy kezdtem felnőni, egyre kevésbé hittem a tündérmesékben, aztán jöttél te. Hihetetlen mennyi mindent átéltünk már együtt, és izgatottan várom a többi csodálatos közös évet. Sokszor még mindig nem tudom felfogni, hogyan lehetek ilyen szerencsés, hogy rád találtam. Várom, hogy közösen harcoljunk a céljainkért, és váltsuk valóra az álmainkat. És várom, hogy majd 70 évesen kézen fogva a verendán ücsörögjünk. Édes Annám, ma van a nap, amikor végre feleségemnek nevezhetlek. Tudom, hogy az elmúlt hónapok elég stresszesek voltak, és többet tettél napi szinten, mint egy átlagos ember egész héten. Voltak nehezebb napok, de mindig hagytad, hogy együtt átjussunk rajta. Együtt megoldunk minden problémát, várom már, hogy az életem végéig átmenjek veled az összes kihíváson, de persze a még több szép pillanaton is. Várom, hogy lássalak, és örökre szeretlek, Denis. Love is not proud, love does not boast, love after all. Láttam, ahogy Denis mellett csiszolódik, és sokszor fültanúja voltam a késő éjszakákban nyúló beszélgetéseknek. Sokan talán nem tudják, hogy a 7 éves párkapcsolatukat megelőzte egy sok-sok éves barátság is. Őszintén elmondhatom, hogy ez alatt az évek alatt minél több időt töltöttünk Denisszel, minél jobban megismertük, annál jobban megszerettük őt. Valódi családtaggá vált, nála jobb társat kívánni se tudnék a kis húgomnak. So eine Beziehung auf so eine Entfernung, auf so lange Zeit wirklich so aufrecht zu halten und so stark zu bleiben, das ist wirklich sehr, sehr beeindruckend, muss ich sagen. Und ja, ich hoffe, dass ich in 50 Jahren wieder hier stehen darf mit meinem Kumpel und eure Diamanthochzeit feiern darf. Und ja, ich wünsche euch beiden einfach wirklich nur alles Liebe und Gute und alles Glück dieser Welt. Und ich hoffe, dass ihr bis an euer Lebensende glücklich miteinander vereint seid. Forever can never be long enough for me. Feel like I've been long enough with you. Sosem fogom elfelejteni az esti órákig tartó telefonálásainkat, és sosem fogom elfelejteni, hogy mennyire nehéz volt téged a reptéren még egy utolsó alkalommal megölelni. Now that the way has lifted. Mindig elcsodálkozom a hatalmas szíveden és a törhetetlen pozitív hozzáállásodon. De a legjobban talán azt szeretem benned, hogy belőlem is a legjobbat hozod ki. Nem egy szemét veszel el, hanem hármat. Azt, aki elképzelsz, azt, aki ő valójában, és azt, akivé válik a házasságotok eredményeképpen. Prédikátor egyszer azt mondta, ne házasodj össze azzal az emberrel, akiről azt gondolod, hogy vele együtt tudsz élni, hanem ahhoz menj hozzá, akiről azt gondolod, hogy nélküle nem tudsz élni. Ígérem, hogy az életünk színes lesz, és ha csak egy pici jelét mutatná, hogy elkezd kifakulni, akkor veszek festéket és ecsetet, hogy együtt visszafesthessük. Ígérem, hogy többet nem kell távol élnünk egymástól, és hogy szeretni foglak a jó, de rosszabb időkben is, és együtt megyünk a színes szivárvány végéig, bár én a kincsemet már megtaláltam. Let me say I'm excited. You're gonna be my wife. I can't imagine what it's like to wake up to you and go to bed with you. We don't need to say goodbye. I'll tell you bedtime stories and you pretend they're not boring. One day we have a house of our very own, and we'll make it our home,
And I'll do anything for you. Dennis, úgy emlékszem, hogy egy dolog van, ami kimaradt. Eszedbe jut, hogy mi lehetne az? Egy csók? Igen, szerintem most megcsókolhatod a feleségedet mindenki előtt. We gonna say I do. And though the world may try to catch up to us, we'll be alright because we ain't got nothing to prove. You know you got me forever. It's you and me together. Ezt a mellettem ülő Kinga küldte e-mailben. Akit mintha elmondta ugye, hogy nagyon szeretett veled együtt lakni, ezt a tizedik kérdéstől kezdem érezni. Nagyon. Első kérdés. Ki az okosabb közületek? Egyszer rá, jetzt. Oké, egyetértés van, oké. Melyikőtök a féltékenyebb típus? Zajcunul. Ki a rosszabb beteg? Beszélj, hát erre hagyunk nektek időt, tehát úgy látom, hogy itt azért még vannak. Nincs mit megbeszélni. Majd otthon. Kérdezz egy kedvesebbet. Ki a romantikusabb? Wer ist romantischer? Niemand? Oké, Dennis magára szavazott, azért azt lássuk.